Na most készült el igazán a főkapcsoló, ugye, ami teljesen áramtalanítja az akkumulátort, mert a szolárcella vezérlője, ami most itt alul van egy digitális műszer úgymond, egy szabályzó is egyben, az le szokta meríteni az aksit. És akkor voltaképp így van egy főkapcsoló, ahol van egy kontrolledünk, de ugyanez a kontrolled mutatja azt, hogy van töltés, illetőleg ugye van áram mindenhol a hajóba. Ugye ez a szonárt jelenti, meg legelől van egy 12 voltos, illetve egy 5 voltos tápon lehet telefont tölteni, illetve ugye külön egy sebességmérőt, illetőleg ide került egy hálomállású nyomógomb, amivel a fenékszivattyút lehet üzemeltetni. Tehát bármelyik irányba nyomja meg az ember, működik rá a szivattyú. Hát, kb. Ennyi. Jó kis vízmentes gumis kapcsolók, illetve nyomógombok.